és a cselekedet miben mutatkozik meg, hogy bemutatjuk Jézus Krisztus. Jézus Krisztus bemutatása miben mutatkozik meg? Abban, hogy szeretjük nem csak a mi atyánk fiai egymást is, hanem úgy szeretjük egymást, hogy Jézus szeretett bennünk. Amen. Jézus él, Jézus feltámad, és a világon a legnagyobb adakozó ki? Az Isten! Jézus, amen! Amen! És ezekben a napokban Isten összegyűjti az ő népét, mert Jézus visszaviszi. Jézus visszajön. Jézus visszaviszi. Igen. Jézus visszaviszi az övéit, összegyűjti a népet, minden népből, minden nemzetből. Itt hosszú pályában egy kis községben vagyunk, Jézus él, szeret bennünket, de mivel egy népből, egy nemzetből vagyunk, a cigányság éppen olyan kedves az Istennek, mint bárkinek. Amen. Nincs átkozott nép, nincs átkozott nép, bűnös nép van, aki megváltott nép. Amen. Megváltottak vagyunk, Jézus által, és nagyon hálásak vagyunk, hogy Isten tud szólni, és szólt az Isten mindenható módon Kanadában. Amen. Halleluja. Baráti Jenő testvéremnek, aki ismert azt a munkát, amit Isten rajtam keresztül végzett, és most 20 év után szólt neki, hogy állam keresztül sok ember terhes volt, aranyrögükkel. És megszülték, és aranyat szültek. Folyékony aranyat. Utána azok az aranyak újra rögé váltak. Azt jelenti ez az állam. Áldás hordozók vagyunk. Áldást kell adni. Áldás. Meg kell szülni, hogy áldásos kapunk. És a jókedvű adakozót szereti az Isten. Ők most adakoztak, küldtek, figyeljetek jól, ez is nagyon fontos, hogy lássátok, halljátok. Küldtek Kanadából ide, Magyarországra az ottani keresztény cigányok, mert itt mégis sokkal nyomorúságosabb az anyagi élet, küldtek $1000 a gyülekezet szükségeire, mert az Isten betölti minden szükségünket, jó kedvel küldi, meg is fogja őket áldani az Isten. Amen. 20 család és hiszem azt, hogy ez növekedni fog, nem 20 család lesz, hanem rövidesen 50, 60, 70 család, mert van itt hosszú pályában 1500 cigány, de lesz keresztény is 1500. Amen. Mert Jézus Amen. szeretném, hogy hálát adnak Isten kegyelméért, és megáldanánk a drága testvéreinket, ahogy az Úr szeretné. Isten szellemével áldjuk meg a drága testvéreinket, hogy tovább tudjanak munkálkodni, és áldja meg őket az Úr Jézus Krisztus, hogy adakozzanak erre a munkára, ami ugyanúgy az ő munkája, mint ahogy nekik Isten kirendelte, ha nekik kicsit több van, itt legyen nálunk, mint a manna, mennyei manna, aki többet szeret, nem fog többet. Mert akinek kevesebb volt, annak odaadta. Ez Isten szeretete. Kérlek veleteket, akit az Úr indít, imádkozzon. Uram Jézus, köszönjük ezt a csodálatos mai napot, köszönjük Uram, hogy megtaláltál bennünket, és egybeszerkesztettél bennünket, összegyűjtén a te népedet erre a mai alkalomra, hogy a te királyi trónszéked előtt megállhassunk és megláthassuk, Uram, a te nagy kegyelmedet, hogy miként buzdítottad fel Kanadában a testvéreket, Uram, hogy adakozzanak a te munkádra. Mert minden a tiéd, Uram, a világ és ennek mindenek. És mi ezt megköszönjük, Uram, és háladással járunk a te királyi trónszéked elé, hogy ilyen bőséget árasztottál ezen a mai napon a te népedre. Áld meg, Uram, Kanadában a testvéreket, és segíts meg bennünket is, Uram, hogy mi is tudjunk adakozni, ha ők szükségre jutnak. Mert az a te tökéletes akaratod, Uram, hogy minden ember megtérjen és éljen. Mert az élet fejedelme és a te dicsőségedet másnak nem adod. Köszönjük, Uram, hogy ezen a mai napon bemehetünk a te dicsőségedbe, hogy megalázhatjuk a mi szívünket, hogy imádkozhatunk, Uram, a világon minden keresztény emberét, akit elrendeltél ebben a földi életben, hogy a te
lelkednek a hordozójai lehetünk. Köszönjük, Uram, ezt a csodát, hogy feltámadtál a Golgotai kereszten, és fel akarsz támasztani minden embert, mert minden ember a te kezednek munkája. Jöjj, Uram, és légy itt köztünk, eleveníts meg bennünket, hogy mindenkor megemlékezhessünk, Uram, mint ezen a mai napon is, hogy te az élet fejedelme vagy, és te egy valóságos Isten vagy. Áldunk és magasztalunk téged, Uram, most és mindörökké, szent neved kegyelméért, áldott legyen, Uram, a te királyi trónszéked, a Jézus nevéért. Amen! Nekem hálát neked, mert azt mondod, hogy bizony senki nem lehet, Uram, éhező, aki a te nevedet segítségét hívja. Látom, hogy igazánban nagyon szegények az emberek, Uram. Nincs munkalehetőség. Még akik tanultunk, hogy nekünk is nehéz munkát találni, és gondoskodtál róluk, Uram. Köszönöm Jelzőt az ő feleségével, az ő gyülekezetével. Köszönöm, Uram, minden áldást, amit rajtad keresztül adtad az ő szívüket, megnyitottad és segítettek bennünket. Áld meg, Uram, az ő kezük munkáját továbbra is a te szent nevedért. Amen. Uram, hálás legyek, Cserék Jézus Uram, és köszönjük, Uram, hogy a élelmiség Kanadából mindennek, Uram, gyártnak, Uram, akik a testvérek, Uram, amikor adták. És áld meg őket, Uram, áld meg őket, Uram, a szíveket, Uram, hogy tiszta szívvel adták nekik, Uram, és köszönjük ezeket a testvéreknek, Uram, hogy adták. És áldott légy, Uram, mert tudod azt, Uram, hogy mikor kell adni, Uram, az élelmet a testvéreknek, Uram, ezeknek a szegény embereknek, Uram, akik itt élnek, Uram, Magyarországon és ebben a kisfaluban, Uram. És kérek, Uram, hogy tovább áldjál minket meg, Uram, hogy tovább tudjunk a te nevedet hirdetni, Uram, és áldom a te szent lelkedet, Uram. És tudom, Uram, hogy az én életemben is, Uram, jelen voltál, és választottalak téged, Uram, mert tudom, hogy így van, Uram, örök életem. És áldom a te szent nevedet, Uram, és áldom a családomat, Uram, hogy tudjunk továbbá téged, Uram, hirdetni is, meg dicsőíteni a te szent nevedet. Köszönöm, Uram, hogy meghallgatod az imáinkat, Uram, hányan itt vagyunk, és áld meg a gyülekezetet, Uram. Áld meg Bárika néni Gyógyi bácsival együtt, Uram, hogy ezt a gyülekezetet, Uram, pásztorolja, Uram, és ők is, Uram, segítenek minket, és áldott legyen a szövegekről, a neved mindörökké. Amen.
az ő drága fiának, a názáreti Jézus Krisztusnak a nevében. Legyetek áldottak, találkozzatok mindannyian Jézussal, hogy ő vezesse az életet.